all began in 1972. ...1972. A Pioneer 10 űrszonda megkezdi a naprendszer felkutatását. Franciaország, az Egyesült Királyság, az Egyesült Államok és a Szovjetunió aláírja a négyhatalmi megállapodást, a Müncheni olimpián 11 izraeli sportolót ejtenek túlszul és végeznek ki terroristák, az USA elismeri, hogy elvesztette a vietnámi háborút. Ez év az informatika, valamint a szórakoztató ipar terén is jelentős változásokat hozott, a Magnavox Raspberry barna dobozát Odyssey néven eljutott a háztartásokba, ezáltal becsempészte a videójátékokat az észak-amerikai családok mindennapi életébe. A Magnavox Odyssey pedig nevéhez méltóan egy kalandos út kezdetét jelentette, mely mai szemmel rendkívül bárgyónak tűnhet ugyan, de kísérletet tett az interaktív játék és a társasjátékok keresztetésére. Ellenben 1972-ben egy másik cég is kibontotta szárnyait és megtervezte az egyik leghíresebb arcade gépet, ez pedig az Atari. A vállalat neve nem kevesebbet takar japán nyelven, mint a biztos találatot, mely a Go társasjátékban egy speciális állást jelent, melyből szinte lehetetlen veszíteni. Nolan Bushnell igazgatás alatt az Atari megalkotta a Pong arcade változatát, melyet mindenfajta titkolás nélkül az Odyssey játéktermi változatának szánta, nyilván mivel az Atari szorosan együttműködött a Key Games-del, mely elsősorban flipper játékokra specializálódott. A Pong pedig, mint tudjuk, hatalmas siker lett, hiszen az Atari és a Sears első modellje után 1975 és 1977 között megszámlálhatatlan mennyiségű Pong konzol, illetve klónjai kerültek forgalomba, előidézve egy kisebb videójátékválságot. Ugyanis a szinte egyforma és alig fejlődő gépeket nem sok értelme volt lecserélni, a lakosság rájuk unt és inkább szabadulni próbált tőlük. Bushnell tudva, hogy egy nagyobb kaliberű újítás, mely végül az Atari 2600 eredeti nevén Atari Video Computer System lett, rengeteg pénzbe fog kerülni, a vállalatot eladta a Warner Communicationsnek, mellyel a kezdettől konfliktusos viszonyt alakítottak ki, például kikövetelték a flipper részlet felszámolását, illetve az új konzol várható élettartamát 3 évben állapították meg, amiből lett 15. Nolan Bushnell eztán el is vesztette a Warner kegyeit, helyette Raymond Cassert választották az Atari Incorporation vezérigazgatójává. Az Atari ezekben az években 1978 és 1983 között élte fénykorát, az Atari 2600 döbbenetesen népszerű volt, lévén a legtöbb licenszelt termék, főleg a filmadaptációk erre a konzolra jelentek meg. Amint az Atari bírt a legtöbb külsős fejlesztővel, illetve hatalmas szeretet vett ki a játéktermi gépek üzemeltetéséből is. Olyannyira vitte a prímet, hogy töménytelen mennyiségű klón, illetve adapter jelent meg, mely olcsóbb alternatívát kínált a konzol megvásárlásánál. A vállalat egyrészt meglovagolta az éppen elrugaszkodó személyi számítógép trendet, hiszen ahogyan a Commodore VIC-20-t reklámozták, miért vennél egy videójáték konzolt, ha azon az áron már kaphatnál egy komplett számítógépet. Ezért az Atari elkészítette a 400, illetve 800 szériaszámú számítógépét, valamint a 2600-hoz a Spectra Video elkészítette a Camcomate nevű kiegészítőt, ami szintén a konzol számítógépé alakítását irányozta elő. Ezzel nem is lett volna probléma, de 1983-ban történt valami, ami megrendítette a komplett észak-amerikai videójátékipart. Mi is történt valójában? Miért zuhant a videójátékipar büdzséje 1983 és 1985 között 3,2 billiárd dollárról 100 milliárd dollárra, ami 97%-os recessziónak felel meg? Nos, azért is volnánk itt, hogy ezt kiderítsük. Első, rengeteg konzol és rengeteg játék. Az 1977-es kisebb válság ellenére a fejlesztők nem tanultak a hibáikból, így ontották magukból az újabbnál újabb konzolokat és játékokat. Természetesen nem kell olyan hatalmas klóntömegekre gondolni, mint az első generációs Pong konzolok esetében, de mivel a korban igencsak kezdetleges technológia állt rendelkezésre, például a processzorok nagyon is megrekedtek az 1 MHz környékén, és a drága memóriárak miatt mind a RAM, mind a ROM terén spóroltak, ahol tudtak, ezért a játékjavak kis felbontású boomformi sprite
ajtókból és egy, esetleg két statikus, vagy minimálisan scrollozó képernyőből állt. Ennek eredményeként sok Pac-Man, Space Invaders, Defender és más sikertermékre fajazó játék készült, egyrészt másolni a legkönnyebb, másrészt a fene sem tudhatta, milyen játékot vett, amit ki nem próbálta. Mindenki gyártott játékot, még a Purina nevű állateredel gyártó cégtől is kaptál egy labirintusos ökörséget, ha valami nyomozós játék nyomait megküldted nekik. Második, jogi környezet szabályzatlansága. Mivel eddig erre nem igen volt szükség, szabadon gyártott bárki játékokat, kiegészítőket, de még konzolokat is, nem volt szükség előzetes beleegyezésre. Ez két oldalról volt aggályos. Az egyik, hogy döbbenetes mennyiségű bóvli játék készülhetett, mint említettem. A másik, hogy amíg nem adott gyártó eredeti alkatrészeit használtat fel, kiegészítő elemek, valamint komplett klónkonzolok építhetőek voltak. Így szinte egy automata mosógép is képes volt már Atari játékokat lejátszani, az Intellivision és a ColecoVision konzolokhoz készült ilyen jellegű kiegészítő, a Coleco Gemini 1 az egyben egy Atari klón volt, de ez is összeszámolja ezeket a többnyire olcsó hamisítvány gépeket, beépített romokkal, amik aztán nem is törődtek a romokkal. Érdekes módon hivatalosan csak a Sears készített klóngépeket, akikkel az Atari Incorporation még a punk időszakban alakított ki jó kapcsolatot 1975-ben. Harmadik, minőségbiztosítás hiánya. A második generációs konzolok korát Észak-Amerikában inkább jellemezte a mennyiségi, mint sem a minőségi fejlődés, ami nem csak hogy rengeteg játékot eredményezett, ami önmagában lenyomta az árakat és veszteségesítette a cégeket, hanem idő előtt teszteletlenül adták ki a játékokat, melyek bugosak és irányíthatatlanok voltak. Nem is kell talán említenem, hogy ebben a kíméletlen harcban a marketing kampányokat is maximum pörgették, hiszen mindenki próbálta eladni a maga kis szemetét, így gyakran maga a játék hirdetése több pénzt ölelt fel, mint maga a fejlesztése. Ennek böjtje természetesen egy befektetési lufiként sújtott a videójátékipar nagyjaira, minek utána az emberek nem vásároltak videójátékot, hanem ráuntak azokra, mivel minőségi javulás nem mutatkozott. Ezért a befektetők is elfordultak, látva az elmaradó extra profitot. Gondoljatok bele, az Atari-t 1976-ban 28 millió dollárért vette meg a Warner Communications, végül 1982-ben 2 billió dollárra becsülték az értékét, és a videójáték piac közel 80%-át uralta. Az Atari ráadásul nem csak hogy elszúrta két nagyágyúját és túl sokat költött egy amúgy rendkívül színvonalas videójáték bajnokságra, de egy új konzolt és piacra dobott, melyel ki kívánta váltani az Atari 2600-as modellt, de olyannyira csúfosan megbukott, hogy még Európáig sem jutott el az 5200-as. Hatalmas volt, nehezen összeszerelhető, és nem volt nélkülözhető az idióta Switchbox, kevés újdonságot hordozott, legalább az irányítók könnyen tönkrementek, és visszafele sem volt kompatibilis a 2600-assal, mivel az Atari 800 hardware-ét örökölte, ráadásul a játék jól már a 2600-on is elérhető arcade játék volt, csak kicsit szebb küllemmel. 1983 az Atari 500 millió dolláros veszteséget termelt, a Warner pedig szabadulni készült az egyre inkább kitartott gyermekét és az új reménységnél, a Nintendo-nál házalt, akik viszont látva a Famicom sikerét Japánban letettek a vállalatnak végén. Ebben az évben, pontosan szeptember 26-án Alamogordoban olyan 20 kamionnyi Atari kazettát és más kiegészítőt ástak el és öntöttek rá beton. Vagyis az Atari úgy döntött, hogy a jövőjét ássa el. Vagy mégsem? A világgazdasági válság egyik jellemzője volt, hogy az eladó termékek számát gyérítették annak reményében, hogy a csökkenő mennyiség kínálat hatására az ár ismételten mérsékelten megemelkedhet, valamint ebben az esetben a táladás költségeit sem kell téríteni. Az Atari Game Over dokumentumfilm keretében a Fuel Industries ásatásokat végzett a 40 éves évforduló emlékére, kissé túl misztifikálva az elásott E.T. játékok mennyiségét, ugyanis véleményem szerint az elmélet megdőlt, az ilyen legendák csak a Nerd filmjében állják meg a helyüket. Igaz, végül a Nintendo nemet mondott az Atari-ra, ezért a Warner a vállalatot két részre osztotta. 1984-ben a Commodore-tól frissen kitúrt Genius, Jack Tramiel vásárolta meg a hardware elemeket gyártó részleget, mely új vállalatként Atari Corporation néven futott tovább, míg 1985-ig kellett várni, mire a Namco megvette a játékokat fejlesztő részleget, mely Atari Games néven futott tovább. Vagyis a dolgok egy kissé megváltoztak, míg eddig a Namco fejlesztette a Galagát, a Pac-Man vagy a Galaxiant az Atari számára, most ezek a dolgok megfordultak, és innentől kezdve az Atari fejlesztett játékokat a Namco számára. Viszont, mint említettem, a hardware részleg Tramiel tulajdonába került.
sokkal nagyobb szerep jutott a számítógépeknek, mint a konzoloknak, mindösszesen a 7800, a Lynx és a Jaguar született meg, mielőtt az Atari végleg bedobta a törölközőt. De ennyire nem kellene előre szaladni, jelen epizódban csak az Atari fénykorát, illetve bukását kívántam feldolgozni, viszont biztos vagyok benne, hogy mindannyiótokat inkább a játékok érdekelnek, melyek közrejátszatok ebben a bukásban. Íme láthatok 3 dobozt, melyek tartalmazzák a romlás eszenciáját, a csőd biztos receptjét. Minden epizódban felnyitok egyet és segítek nektek jobban megérteni, hogy mi is történt 1983-ban. Lássuk csak, hogy mit is rejt az első. Pac-Man! Csak említeni kellett. Ezt máshogy nem lehet bemutatni, tudtátok, hogy 12 millió ivadék készült ebből a szemétből? De gyerünk, Namco, mutasd meg, hogy mit műveltél az Atari 2600-on!